2021-ben kezdtünk el gondolkozni a gyerekvállaláson a férjemmel, és akkor szépen lassan elkezdtük kérdezgetni az ismerőseinket. Ez tényleg így fűt fát, aki szült már Magyarországon, hogy hol szült, milyen volt, tudná ajánlani, stb. És hát Budapesten élünk a férjemmel, úgyhogy hát elsősorban azért a budapesti kórházak jöttek volna szóba. És gyűjtöttük az adatokat, és egyre másra hullottak ki a kórházak, hogy igazából ide sem mennénk jó szívvel, meg oda sem mennénk jó szívvel, és így jutottunk el az otthonszüléshez igazából, hogy nem maradt olyan kórház a listán, amiről úgy éreztem volna, hogy én jó szívvel oda mennék szülni. Nem kerestünk rögtön szülésznőt, illetve bábát, hanem kicsit úgy sodródtunk a dolgokkal, és már 16 hetes voltam, amikor realizáltuk, hogy most már jó lenne úgy szerződni valakivel. És így ekkor már igazából egy bábapraxis volt, aki tudott minket vállalni, úgyhogy ha otthon szerettünk volna szülni, akkor igazából ez egy opció volt. De persze nagyon örültünk neki, és akkor le is szerződtünk velük. És ezen a ponton a terhességemnek már elég sokat olvasgattam a terhességről, szülésről, gyermekágyról, és ezen a ponton kezdtem el úgy érezni, hogy már akkor is az otthonszülést választanám, hogyha amúgy találtunk volna egy olyan szuper kórházat, amiről csak jókat hallottunk, és hogy ahol mondjuk biztonságban éreztem volna magam, már akkor sem akartam volna a kórházban szülni, ha nem muszáj, persze, hanem igazából már akkor is az otthonszülést választottam volna, úgyhogy ebből a szempontból ez jól alakult. Közben viszont kezdtük azt érezni a férjemmel, hogy ez egy kicsit nehéz téma, vagy erről kicsit nehéz beszélnem, de hogy ez a bábai terhesgondozás, aminek a részesei vagyunk, ez úgy nem olyan, mint amiben reménykedtünk. Hogy ez nem az a nagyon pozitív, ilyen felhőtlenül pozitív élmény, mint amit mondjuk mások beszámolói alapján, vagy akár könyvekben olvasva kialakult bennem egy kép a bábai terhesgondozásról. A kép, ami bennem élt, az egy ilyen nagyon anyaközpontú, nőközpontú, racionális határokon belül az ilyen szabadságot meghagyó modell volt. Ez volt hát a fejemben így az ellentéte annak az orvosi modellnek, aminek nem akartam a részese lenni, hogyha nem volt muszáj. Voltak ilyen konzultációk, amikkel részt vettünk, és valahogy így azt éreztették velünk, hogy rossz kérdéseink vannak, hogy ezek a kérdések nem kellett volna, hogy felmerüljenek bennünk eleve. Például egyszer a férjem rákérdezett, hogy mégis hogyan zajlik az, hogyha megy a szülés, jönnek a szülésznők, a bábák, és eldől, hogy mégis kórházba kell menni, csak hogy el tudjuk képzelni, hogy egy ilyen esetben hogy zajlana le ez, hogy születik meg a döntés, mit tudnak segíteni addig és azután. És erre például azt mondták, hogy ilyeneken, tehát hogy ez egy téves irány, és ilyeneken nem szabad gondolkozni, és hogy próbálja ilyen pozitívabb útra terelni a gondolatait. És nekünk úgy nem esett jól ez a válasz. Hogy mi sem szerettünk volna katasztrófára készülni, de olyan megnyugtató lett volna, hogyha erről így lehet velük beszélni. Az is visszás volt, vagy ilyen furcsa érzéseket hagyott bennünk, hogy nagyon, nagyon erőteljesen megpróbáltak terelni minket a teljesen magánellátás felé. Tehát, hogy a különféle terhesgondozásnak az egészségügyhez kötött részét magánban csináljuk meg magánszolgáltatónál, ne pedig az állami finanszírozott rendszerben. Nekem ez nagyon rosszul esett, mert az elején kifejeztem azt a preferenciámat, hogy amit csak lehet, azt én szeretném állami intézményben elvégeztetni, és nagyon nem esett jól az a nyomás, amit ők helyeztek rám, hogy magánszolgáltatóhoz menjek.
és ráadásul egy adott magánszolgáltatóhoz. Szóval nem is bárkihez, hanem konkrétan egy emberhez, akit kijelöltek, hogy oda kéne járni. Tényleg egyszerűen nem kezeltek tisztelettel, így úgy kezeltek, mint ebből a szempontból. Úgy kezeltek, mint valakit, aki, mint hogyha ők jobban tudnák, hogy mire van szükségem, vagy mint hogyha nekem így nem kéne gondolkoznom ezen, hanem szó nélkül elfogadni, amit ők mondanak. Egyébként ez nem az összes bábára igaz, akivel találkoztam, csak pont elég bábára volt igaz ahhoz, hogy ezt az élményt hogy így maradjon meg bennem. Tudom, hogy ez másnak, ezt hallgatva, ez valószínűleg nem tűnik egy nagy dolognak, vagy nem tűnik egy nagy, nem tűnik egy nagyon nagy jelentőségű dolognak, mert egy várandóság, meg egy szülés alatt hát annyival drámaibb, annyival nagyobb horderejű dolgok tudnak történni, de nekünk fontos volt ez is, hogy kezelnek minket, hogy mennyire kezelnek döntésképes, kompetens nőként, anyaként, és ezt nagyon nem kaptuk meg ebben a bábai terhes gondozásban. És azért csalódtunk egy kicsit, mert igazából számítottunk rá. Tehát, hogyha végig az állami terhes gondozásba jártam volna, úgy értem, hogy az egy orvoshoz, akkor nem számítottam volna rá, és akkor nem esett volna rosszul a hiánya, mert akkor sosem feltételeztem volna, hogy kompetens nőként kezelne bárki egy nőgyógyász. De a bábáktól úgy számítottam volna rá. A férjem is, mert ő is olvasta ezeket a könyveket, amiket én, a legnagyobb hatással Ina May Gaskinnak a könyvei voltak ránk, és hogy minden alkalommal, amikor kijöttünk egy ilyen bábai konzultációról, ott álltunk az utcán, utána ilyen leesett állakkal, hogy mi történt? mit rontottunk el? Vagy tényleg ennyire rossz kérdéseink vannak? Ez így normális? És olyan érzés volt kicsit, hogy így igazából mindenhonnan az jön, hogy rosszul csináljuk a dolgokat, hogy senki nem tud ebben támogatni. A családjaink nagyon igyekeztek egyébként támogatóak lenni, és igazából azok is voltak ugye a bábákhoz képest, vagy hát az egyes bábákhoz képest, de rajtuk láttuk, hogy nagyon féltenek minket, hogy nekik ez egy idegen dolog, hogy bennük azért nagyon erős az elterjedt kép, hogy ez egy veszélyes, felelőtlen dolog. hogy igazából csak jobb lenne, hogyha a kórházba készülnénk szülni. De ennek ellenére tényleg próbálták ezt nem éreztetni velünk, és támogatóak lenni. De úgy mindenhonnan egy kicsit azt éreztük, hogy mindenhonnan vagy a rosszallás, vagy a féltés érkezett. De úgy a férjemmel úgy összeálltunk, és mint a számháborúban, amikor két gyerek ilyen tankot alkot, amikor a homlokukat összeteszik. És így mentünk végig a várandóságomon, meg szerencsére a szülésen nem kellett így végigmennünk, de a várandóságomon, hogy tényleg összetettük a homlokunkat, és így araszoltunk végig az egészen. Na, és akkor, ahogy mondtam, egyébként ezt nem éreztük egyformán az összes bábától, akik ott voltak abban a bába praxisban, és nagyon nagy szerencsénk volt, mert amikor elkezdődött a szülés, akkor elérhető volt az a két bába, akire gondoltunk, és hogy ők egy nagyon támogató, nagyon finom, nagyon tiszteletteljes légkörben tudták kísérni a szülésemet. De ez eléggé múlt a szerencsén is, tehát hogy kicsit ijesztő még mindig belegondolnom, hogy mi lett volna, hogyha nem lettek volna ők éppen elérhetőek. Úgy tudnám leírni, hogy hogyan indult ez a szülés, mint ahogy egy tehervonat indul el. Egy ilyen nagy, hosszú, böhöm tehervonat, ami lassan mozgásba lendül, és egyre nagyobb, egyre gyorsabban megy, de utána már nem áll meg. Tehát utána, ahogy gyorsul be, utána már nincs megállás, és végig ilyen érzés volt egész addig, amíg a kisfiam nem született meg. Késő este értünk haza 11 után. Én lefeküdtem a kanapéra, hogy kicsit pihenjek, amíg a férjem kint mosogatott a konyhában,
És arra ébredtem föl körülbelül egy ilyen fél óra múlva, hogy szivárog a magzatvizem. És ráadásul a férjem, ő az előző éjjel se aludt sokat, mert valamit csinált, tehát hogy ő már egy ilyen alvás megvonással ment bele az apaságba, ami azóta nem javult az elmúlt másfél évben. Igen. Ugye még át kellett jutnunk a kölcsönlakásba. Eredetileg olyan ködös elképzeléseink voltak erről, hogy lassan fog indulni ez a szülés, és hogy mi majd villamossal átmegyünk szülni a 3. kerületből a 11. kerületbe. Hát erről szó sem volt akkor már. Tehát amikor kiderült, hogy tényleg, hogy ott álltunk hajnali 1-kor, 5-6 percenként összehúzódások, én akkor közben már nem tudtam beszélni, szóval, hogy az már egy ilyen nagyon intenzív élmény volt, úgyhogy a villamost azt ejtettük, és taxival mentünk át. És ez a taxiút, ez is annyira emlékezetes volt, egy nagyon-nagyon kedves taxis volt egyébként, egy idős férfi, de nagyon figyelmes volt. Beszólt a taxis rádión a kollégáinak, hogy fú, ő egy vajúdó utast visz, aki most megy szülni, úgyhogy kívánjanak neki szerencsét. És ez egy ilyen nagyon szép kis rituálai volt, amit én előtte nem hallottam soha. És az összes taxis így bejelentkezett, és mindenki sok szerencsét kívánt. És egy ilyen nagyon, nagyon szép élmény volt. Na, akkor átértünk a 11. kerületbe, a kölcsönlakásba, ahol akkora mátlink volt szintén, hogy a sógornőmék éppen tervezetten elutaztak arra a hétvégére. Tehát, hogy üres volt a lakás. Amikor megérkeztünk ilyen 2 körül, én ott már egy ilyen, ez lehet, hogy furán hangzik egy kicsit, de hogy én ott már egy ilyen vajudó állatüzemmódban voltam. Szóval én ott már tényleg ilyen szinte csőlátásom volt, engem ott már nem érdekelt semmi. Én már egy szót nem szóltam a férjemhez egyébként, csak az ilyen legparancsolóbb hangnemben, ilyen egyszavas utasításokat adtam neki, de fel volt készülve erre, és nem vette magára, szerencsére. És viszonylag hamar találtam egy jó helyet, ami a földön volt, a parkettán, egy ilyen 4 kézláb ott kucorodva, egy ilyen békapózban kb. Kicsit a medencémet így felemelve. És én miután megtaláltam azt a pozíciót, én ott az egész tágulás alatt így úgy el voltam, hogy tényleg, tehát hogy igazából nekem nem volt nagyon rossz a tágulási szakasza a vajudásnak. Ilyen 3-ra kb. Már ott voltak a bábák is, és ők is annyira hatékonyan, annyira összehangolva csináltak mindent, hogy igazából én nem is tudom, hogy mik történtek a háttérben mögöttem. De ilyen csendben, azt így utólag összeraktam, hogy lehúzták a redőnyöket később, amikor hajnalodott, hogy ne zavarjon meg engem a fény. De hogy én igazából semmit nem érzékeltem abból, hogy valaki vizet melegít, hogy többen vizet melegítenek, hogy ilyen készülődések vannak a háttérben, én csak tényleg magamra, meg a babára tudtam koncentrálni, és ez nagyon-nagyon jó volt. Tényleg. Az összehúzódás alatt én egy ilyen valamilyen mély zsongás-szerű hangot adtam ki. De tényleg olyan volt, mintha így nem is a hangszálaimból jönne, hanem csak így a lényemnek a közepéből. Mintha így nem is tudom, így a hasamból, meg a szívemből jönne egy ilyen nagyon erős, ilyen mély zsongás szerűség, és ezt a hangot adtam ki, és ez a hang, ez annyira elviselhetővé tette az összehúzódásokat, hogy tényleg, hogy igazából nem volt nekem rossz ez a tángulási szakasz. Na és akkor elkezdődött a kitolási szakasz, ez kezdődött olyan 3-4 körül, és annak ellenére, hogy ez összességében egy gyors szülés volt, na, a kitolási szakasz az relatív hosszú volt benne viszont. Tehát elkezdődött ilyen 3 körül, és végül 8:30-kor született meg a kisfiam. És én addig végig torófájásaim voltak, és addig toltam. És az nehéz volt tényleg. Tehát, hogy nekem ez volt a nehezebb része, meg ez volt a fájdalmasabb része. És ennek az intenzitása egy kicsit meg is rémisztett engem ott abban a helyzetben. Tehát, hogy ott volt igazából egyetlen pillanat a tolószakasznak az elején, amikor itt kicsit megijedtem, hogy tényleg meg tudom-e csinálni, vagy hogy így
tényleg kibírom ezt a fájdalmat, és meg is kérdeztem a bábákat, hogy ez normális, hogy egyrészt, hogy ez ennyire fáj, még nem érzem, hogy változás lenne egyelőre ilyen 4-5 tolófájás után. És ők tényleg a világ legnagyobb nyugalmával, meg természetességgel mondták, hogy teljesen normális. És hogy egy első szüléseknél, ezt se fogom elfejteni soha, hogy ezt mondta az egyikük, hogy hát az első szülők úgy van, hogy tologatnak órákat. És lehet, hogy ez nem hangzik kedvesen, de nagyon kedvesen mondta, tényleg. Tehát, hogy nem volt benne semmi bagatelizáló, vagy semmi lekicsinylő. Tényleg csak így a rutin beszélt belőle, hogy ő ezt már többször látta, és hogy ez előfordulhat. És ahogy ezt mondta, meg tényleg ahogyan ezt mondta, azzal a teljes nyugalommal, meg szinte unalommal, ez is ilyen rosszul hangzik, de ott szerintem nagyon jót tett. Abban a pillanatban megszűnt minden félelmem, és onnantól nem aggódtam. Tehát ez az egy pillanat volt a szülésemben, amíg félelmet éreztem, vagy aggódást, és se előtte, se utána. Különféle pózokat próbálgattunk, tehát hogy erre ők bátorítottak, hogy a kitolásban már ne csak abban a békapózban próbálkozzak ott a földön, aminek először nem örültem, mert úgy éreztem, hogy még ott viszonylag úgy elviselhető az egész. De mondták, hogy igen, ott azért elviselhetőbb, mert ott nem olyan hatékony. És hogy igazából itt most már az a cél, hogy tehát, hogyha jobban fáj, az azt jelenti, hogy több minden történik. A legfájdalmasabb egyébként az volt, amikor ilyen oldalfekvést váltogatva toltam. Tehát egyszer egyet a jobb oldalon van, egyet a bal oldalon, és akkor megint fordítva. Tényleg ez egy intenzív fájdalom, viszont nem jelent rosszat. Szóval ez az, amit úgy közben tudtam csak igazán elhinni, hogy van olyan fájdalom, ami nem problémát jelez, és nem a testünknek a jelzése, hogy valami nagy baj történik velünk, hogy veszélyben van az életünk, hanem hogy ez egy ilyen konstruktív fájdalom, és hogy ilyen is van, ami azt jelzi, hogy jól mennek a dolgok. Ebben nagyon tényleg felbecsülhetetlen segítség volt, hogy a kísérőim nyugodtak voltak, és hogy nem éreztették velem, hogy bármi baj lenne, vagy hogy bármilyenféle veszélyben lennék. És nem csak a bábákra gondolok, hanem a férjemre is, aki ott volt. Teljesen nyugodt maradt, pedig alapból ő egy aggódós, egy ilyen féltős ember, és annyira nyugodt maradt, és annyira egy ilyen szilárd támasz tudott lenni, amit soha nem fogok elfelejteni, tényleg így, amíg élek. A fájások alatt volt, hogy álltam, amikor elkezdődtek, hátradőltem, vagy hogy ő tartott engem, ő tartotta a karomat a hónom alatt, és hogy így belegugoltam a fájásba, és ott is annyira azt éreztem, hogy mindent képes megtartani. Úgy értem, hogy nem csak engem fizikailag, azt is, hanem úgy, hogy érzelmileg is képes megtartani, hogy nyugodtan üvölthetek, nyugodtan káromkodhatok, ő bármit csinálhatok, ő nem fog kibillenni, hanem hogy ő ott az a szilárd pont, akire lehet számítani. És ez egy hihetetlen élmény. És ez annyival gazdagítja az ember életét, hogy a szülés nem csak olyasmi lehet, ami nem olyan rossz, vagy hogy amin viszonylag szerencsésen túljutott az ember, mint egy rossz tesi óra, hanem hogy ez egy borzasztó öröm lehet, és hogy ez egy ilyen egész életre szóló kompetencia élmény, meg bizalom, amin a pároddal mész keresztül együtt, és egy ilyen teljesen egyedi és egyszeri élmény, amit nem lehet megismételni. Úgy értem, hogy persze még szülhet az ember, de hogy az egy másik élmény lesz. Én ezt azóta is próbálom feldolgozni, ezt az örömöt, hogy egy szülés ennyit adhat az embernek. És hogy egy ekkora ilyen aranytartalékká válhat az embernek a lelkében. Szóval 8:30 körül született meg végül reggel a kisfiunk, ahogy én egyik oldalamról a másikra forogtam, a férjem ott volt a fejem mellett, a bábák pedig lent voltak a lábaimhoz közelebb, és főleg csak ilyen finom szavakkal vagy gesztusokkal támogattak. És úgy született meg a kisfiam, hogy azt mondta magamnak, hogy jó, amikor a következő
tollófájás jön, akkor én egyszerűen nem hagyom abba. Tehát, hogy én ezt most már addig nem fogom abba hagyni, amíg véghez nem viszem ezt a dolgot, és hogy amíg meg nem születik ez a gyerek, bármi történjen odalent, tényleg. És egyszerűen fogtam magamat, felszívtam magamat, és tényleg abból a teljes erőből toltam, amit nem is hittem, hogy van bennem. Ekkor nem született még meg egyébként, de ez kb. négyszer megbeszéltem magammal, 3-szor nem volt igaz, a 4-szer pedig igaz lett. És ott megszületett, és amikor, ahogy a feje született meg, ott az egyik bába mondta, hogy jó, most, hogyha tudok, akkor ilyen finoman, ilyen köhécselve egymás után ne próbáljam meg átnyomni az egész fejét, hanem kicsit ilyen így szülessen meg, hogy a gátomat jobban tudják védeni, és úgy is történt, tehát hogy így született meg kicsit egy ilyen fokozatosabb levegővételekkel így született meg a feje, és a következő tolással megszületett a teste. És hát tényleg azt a pillanatot, amikor megszületett az embernek a kisbabája, és ott van, ezt nem lehet leírni. És nagyon röviden felsírt, inkább csak ilyen jelzésértékűen, és aztán csendesen nézett, és ilyen, tényleg egy ilyen leírhatatlan, mély nyugalommal. Tehát, hogy úgy kereste a szemkontaktust, így nézett rám meg a férjemre. És aztán így cuppantott egy hatalmas. Azt mondta, hogy és hát elkezdett iparkodni felfelé, a mellemet keresve. És ez egy ilyen borzasztó békés pár óra volt, ami következett. Tehát, hogy ő ott szopott, ott 40 percig ott el volt igazából az egyik mellemen, közben a férjem mellém feküdt, és ő ott elaludt, ugye, a kimerültségtől. És egyszerűen így indult a közös életünk, ezzel az ilyen hatalmas békével, meg hálával. Szóval tényleg minden, ami hiányzott a bábai terhes gondozásomból, ugyanakkor megvolt a szülésemben. Tehát, hogy, és emiatt nagyon örülök neki, hogy kitartottunk az otthonszülés mellett, mert igazából ebben reménykedtünk a legjobban. Tehát persze az jól jött volna, hogyha a terhes gondozás is ilyen szemléletűbb, de azért a lényeg azért ez volt a szemünkben, hogy a szülés lehessen egy beavatkozásoktól mentes, egy ilyen békés szülés, mint ahogy történt. És ez megvalósult, és ezért tényleg én örökké hálás leszek a kísérőimnek, akik ott voltak.